Idén is megrendezték a Kapkod a lábad ügyességi sorversenyt a Bartos Sándor általános iskolában. A megye több városából érkezett tanulásban akadályozott mintegy 50 diákjának. A versenyen többek között bukfencet, szlalomfutást, illetve padon való egyensúlyozást is be kellett mutatni. A sorverseny megyei döntője után még aznap sor került a 3., 4. és 5. korcsoportosok asztali tenisz verseny tavaszi fordulójára is, melyen a hazai, illetve vendégcsapatok kemény csatát vívtak a dobogós helyekért. Izgalmas sporteseménynek volt a színhelye a Bartos Sándor általános iskola szombaton. E napon rendezték meg ugyanis a tanulásban akadályozott tanulók megyei sportversenyét, melyen 4 csapat közel 50 tanulója mérte össze ügyességét. Az idei Kapkodd a lábad döntő tavaszi fordulójára Ajkáról, Pápáról, Veszprémből, valamint Várpalotáról érkeztek a fiatalok, és ahogy azt már megszokhattuk a hazai csapattól, ez alkalommal is a Bartos iskola tanulói végeztek torony magasan az első helyen, és jutottak tovább az országos döntőbe. Ezt a versenyszámot hát elég sokszor megnyertük már az utóbbi években, és nagyon szép számmal eljutottunk országos döntőbe is. Tavaly is ott voltunk, tavaly előtt is, előtte is. Hát és itt a legjobb eredményünk egy 6. hely volt az elmúlt évek során, mert azért 22, 23, 24, 25 csapat jön össze általában az országos döntőbe, és ott már valóban mindenki nagyon jól készül erre, és tényleg kiművelt kisportolók vannak jelen, tehát ott 10 között lenni, első 10 között lenni, az nagyon nagy eredmény. A múlt szombati döntő szakszerűen összeállított játékos feladatai jól kihasználták a gyerekek mozgékonyságát. A sorversenyeken a fiataloknak többek között bukfencet, padon való egyensúlyozást és szlalomfutást kellett bemutatni. Mint utóbb kiderült, ezek a versenyszámok olyan sikeresek, hogy a gyerekeken kívül a feladatokat a pedagógusok is rendszeresen gyakorolják a számukra rendezett sporttalálkozók alkalmával. Van nekünk egy ilyen megyei gyógypedagógus sporttalálkozónk is, és ezekből a versenyszámokból szoktunk mi is meríteni a felnőttek számára, esetleg megfűszerezzük még egy-egy kicsit olyan viccesebb feladattal, de ezeket a versenyszámokat használjuk föl, és mi is nagyon jól szoktuk érezni magunkat, és bizony nem könnyű, különösen mondjuk egy hosszú padon végig hasalva áthúzni magát az embernek, talán nehezebb, mint a pici gyermeknek. A sportnapon a Bartos iskola nem csak a Kapkodd a lábad döntőjének adott otthont, hiszen az izgalmas sorverseny után még aznap kezdetét vette a 3., 4. és 5. korcsoportosok megyei asztali tenisz bajnoksága. A tavaszi fordulóban a fiatalok kemény csatát vívtak egymással a dobogóért és a regionális döntőbe való továbbjutásért. A hazai csapat felkészítésében, illetve a sor- és asztali tenisz versenyek lebonyolításában idén is az olimpiai baráti kör 3 tagja, Stanke József, Grün László, illetve Német Tibor segédkeztek. A most zajlott megyei versenyekkel még nem ért véget a megmérettetések sora, ugyanis tavasz végén kerül megrendezésre Zánkán a megyei atlétikai verseny, melyen Barla Szabó László tanár úr felkészítésével évek óta szép eredményeket érnek el a Bartos iskola tanulói. Reméljük, ez így lesz 2014-ben is.